Sziasztok! Szeretnék nektek megmutatni ezt a gyönyörű, hullámos, szintetikus hajat, ami hamarosan majd elérhető lesz nálam több színben. Február végén, március elején érkezik meg hozzám. A csoportomat a Facebookon haj és egyéb termékek webshopja néven fogjátok megtalálni. Pár dolog, amit tudnotok kell erről a hajról. Ezt a hullámos hajat lehet fosolni 130-150 fokon. Fésülni pedig nagyfokú fésűvel lehet. Szintetikus hajra nem kell ráfújni vizet, mert sokkal tovább tart a kiegyenesítése. Valamint nagyon sokszor vasalod, akkor a minősége romlik. Ezt a szintetikus hajat ajánlom egyébként brazil haj készítésére, rejtett tincses hajhosszabbításra, rejtett vonásos hajhosszabbításra is. Valamint szofot is lehet készíteni úgy, hogy a hajgumira rögzíted a tincseket. Hordási idő az átpalásától és a technikától függ, hogy mivel van elkészítve. Szaténsapka viselése esti alváshoz ajánlott. Olajspréből nem szabad túl sokat fújni, és túl közel sem szabad tartani a hajhoz. Ez a termék megvásárolható nálam. Nem fog kupancolódni a haj. Sok olajozástól így fog kinézni a haj. A képen látható terméket a DM-be vagy a Rossmannba meg tudjátok venni. Felrakás után a tincseket lehet egyébként langyos vízzel formázni, de nem érdemes, mert száraz lesz tőle a haj. Ha meguntad az egyenes hajat, akkor lehet göndöríteni is. Rögzítsd a tincset. Ahogy a videóban is látod, hogy kihűl, csak akkor vedd ki a csatot. Itt pedig láthatjátok, hogy az ujjam segítségével szépen tincsenként kiigazítom a szintetikus hajat. Mi még nagyon fontos, sárga színű olajtermékkel nem kezeljük a szintetikus hajat, főleg nem a szőkéket, mert besárgul tőle. Így olajat pedig pláne nem használunk szintetikus hajra. Hajhapot nem ajánlom, mert attól csak össze fog ragadni. A következő videóban pedig megmutatom és elmondom, hogyan kell mosni a szintetikus hajat. Tetszett a videó, kövess be! Puszi!